Miniszterelnök úr, azt látom, hogy a legrosszabb rémálmaim válnak napról napra valóra. Nem tudom, hogy a radikális, kirekesztő, gyűlöletkeltő eszmék felerősödése az ön tudatos politikájának a része, esetleg a politikai osztozkodásban kapnak egyre több szót a szélsőséges alakok, vagy tán csak meg annyi porszem került a NER gépezetébe. Nem tudom. De az biztos, hogy önnek tagadhatatlan felelőssége van abban, hogy mára a Bayer Zsoltok, Bencsik Andrások, Szaniszló Ferencek, Siklósi Beatrixok, Fekete Györgyök, Dörner Györgyök és az összes többi pozícióba ültetett nettó náci büntetlenül zsidózhat, cigányozhat és szíthatja a gyűlöletet, immáron állami hátszéllel. Ezek a figurák mind-mind az ön oly sokszor megforgatott köpenyegéből bújtak elő. És ezeket az embereket nemhogy nem büntetik, nemhogy nem osztanak ki nekik két nagy pofont, ahogy önök ígérték, de díjjal, pozícióval, intézménnyel, adott esetben nagyrakás állami pénzzel jutalmazzák, az ön támogatásával és beleegyezésével. Ez a sunyi összekacsintás az ön legnagyobb bűne. Minden egyebet elnéznék, de ezt sosem fogom megbocsájtani. A folyamat hosszú évek óta tart, és úgy látom mostanra az ön kezéből kicsúszott az irányítás. Végleg elszabadult a szellem a palackból. Amíg önök és a lakály médiájuk folyamatosan bérhúhógónak, nemzetárulónak, pártkatonának állította be azokat, akik tüntetéseken, hazai vagy külföldi sajtóban felemelték szavukat a nyíltan rasszista, gyűlölködő és antiszemita eszmékkel szemben, közben szép lassan államtitkári szintig kúszott fel a leplezetlen rasszizmus, állami kitüntetést érdemelt ki a zsidógyűlölet, és közmédiát vezetget a cigány ellenesség. Ön ezek után hiába mondja, hogy a Fidesz soha nem vallotta ezeket a nézeteket. Öntől kénytelenek voltunk megtanulni, hogy ne a szavait, hanem a tetteit figyeljük. Nos, miniszterelnök úr, az ön tette, hogy nemhogy nem tiltotta, de tűrte, sőt kifejezetten támogatta ezeket a szélsőséges figurákat, akik most elszabadult hajóágyuként barmolják szét Magyarország. Megmaradt jó hírét külföldön, idehaza pedig azt a vékonyka válaszfalat, ami eddig még így-úgy kint tartotta a radikális és gyűlöletkeltő gondolatokat a hivatalos politikából. Ennek következményeért elsősorban önt és az ön cinikus, hataloméhes politikáját terheli a felelősség, amivel egyszer majd el kell számolnia. Addig próbáljon még nyugodtan aludni. Szép álmokat, miniszterelnök úr!